Megszólalt a harmadik csengő, elérkeztünk a költészet napi versek közül a harmadikhoz. A negyedik cések fognak most nekünk szavalni, köszönjük a segítségüket, felolvasom, mert egy egész kis csapat áll itt velem a bortán. Benedek ele szerencsdafák. Szerencsdafák, hisz ő is érez, szép gyöngén nyúj a leveléhez. Ágát ne tört, lombját ne tépjen, hagyd annak, ami épnek, szépnek. Ne bánzd a fát. Ő is anya, minden levele, egy-egy gyermek gonddal nevelve. És a gyermek minden ágacskája, szeretettel tekints föl rája. Szeresd a fát! Édes gyümölcsét várva várod, s mégis letépnéd a virágot. Szegény virág, gyorsan elszárad, s te bánkódol majd, késő bánat. Ne bánsd a fát! Megtépett fának nincs virága, mint tava, úgy néz a virágba. Oly bús a fa, a tördel tépet, mint anyád, ha elveszne téged. Szeresd a fát! Falombok közt, viharba vészve, lám, megsering madárka fészke. Fáradt, ha vagy, leülsz alája, elszenderít madár danája. Ne bánsd a fát! Mind akik fákat ültetének, sírjuk a szájon hálaének. Ásóval és költők valának, szép lombos fáról álmodának. Szeresd a fát! Köszönjük szépen! Nagyon ügyesek vagytok! Köszönöm szépen, hogy elmondtátok! Viszontlátásra! Szavazzatok! A negyedik versünkhöz. Kezemben tartom az Erdőszelfi című verses kötetet. Ebből a kötetből egy kortárs költő verse fog szólni, Dál Rebeka 5. B-osztályos tanuló előadásában. Fogadjátok őt szeretettel! Az érzelem ezernyi, de mind szívembe fér, s az erdő mindig ott lesz, ha bármi bánat ér. Lélegzetével éltet, lombjával simogat, megújulsz, hogyha sétálsz óvó fák alatt. Ők meghallgatják mind örömöd és bajod, ágai húsogása csitítja a sóhajod. Megnőttél nagyra, érted, hogy élni bonyolult, de aki okos tudja, mint kicsiként tanult. Hogy élni mégis-mégis fényes és egyszerű, elsusogják a fák, és az ég is szép derű. Az örömöd beszívja, mint lélegzeted, és azt susogja, bánat elszáll, ahogy engeded. Az erdő mind régi, az erdő mind új, örülj, vidulj, kirándulj. Rajta beszív, kifúj.